3 gépre! Egy ember gyerekként nagyon szerette, de ma már szakmai szemléletet itt a nosztalgiára. Köszöntsék a stúdióban az Atari 2600-as hazai guruját, az Atarian alias Member! Tankok, repülők, helikopterek, űrsiklók, munkagépek, mozdonyok. A 90-es évek kisfiúi megőrültek ezekért a járművekért és az ezek alapján készült játékokért, de valamilyen a járműveket az óvodában hagytam, viszont a játékokat mind a mai napig imádom. Lássuk csak, hogy mit hoztak össze a Brotherbound-nál, és milyen csoda pattant ki Dan Gordon elméjéből. It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. A játék kifejezetten ideális korban született, a 80-as évek gyermekei az Egyesült Államokban már el voltak árasztva akciófigurákkal, He-Man, Army Man, G.I. Joe, Thundercats, Transformers. Aki ezekkel játszott, igazi férfi volt, a lányok meg csak babázzanak. Ez a környezet nem beszélve a 444 napos iráni túszdrámáról, melyben helikopterekkel kísérelték meg a 66-ból még 52 fogva tartott túsz kiszorítását, kiváló táptalaj volt egy jó kis háborús helikopteres túszmentős játék megalkotására. Magam nagyon oda voltam a G.I. Joe rajzfilmekért és figurákért, és bevallom, Véga Kobrának szurkoltam. Dan állítólag ezekből nem merített, csak csinálni akart egy jó játékot, ami kétségtelenül sikerült is neki. És az azon kevés termék egyike, mely egy otthoni gépen kezdte pályafutását, és onnan ment át az árkád játéktermes színes világába. Azért kíváncsi lennék rá, hogy hányan volnátok, akik helyesen tippelnének, hogy Dan melyik gépre fejlesztette ezen kiváló alkotását. Bizony az Apple 2-re. A dolog már csak azért is durva, mert az Apple 2 az egyik legnyakatekertebben programozható számítógép, ha grafikai aspektust nézzük, van a rendkívül primitív low-res mód, amiben 16 szín van. Pontosabban 15, mert a két szürke majdnem úgy megegyezik. De hihetetlen buflák pixelek tarkítják a képernyőt, illetve a high-res, aminél a színeket döbbenetesen nehéz megalkotni. Tudom, hogy senkit nem érdekel, de csak azért is elmondom. 7 bites csomagban tárolja a képernyőt, az első az úgynevezett változóbit, aminek fekete-fehér módban nincs semmilyen hatása, ekkor a 6 pixel bekapcsolva fehér, kikapcsolva fekete, nincs kérdés. Ellenben színes módon 2 szomszédos kikapcsolt pixel feketét, 2 bekapcsolt fehéret eredményez, nincsen ebben semmi különös, ellenben az önálló pixelek estén jön az igazi cirkusz! Jöhet a fronti! A változóbit értéke 0, a páratlan önálló pixel magenta, ha egy babakék színt ad. A páros pixelek méregzöld és narancsszínt adhatnak. És a palettát csak 3 pixel páronként változtathatod meg, hiszen a változóbit 3 pár palettáját határozza meg. Ezért van az, hogy a szöveg is sokszor színes az Apple 2-n, sőt a játékok is furák, mint például a Wolfenstein 3D eszmei elődje esetében. A kék és a zöld nem egy pozícióban ugyan, de nem is egy váltóbiten. Eléggé nehézkes egy River Raid leprogramozása, ahol a zöld part és a kék víz találkozik. És hogy a kontramal is előkerüljön, kétféle fekete, illetve fehér létezik a változóbit nyomán, vagyis hogyha a zöld mellé egy egyes változóbitű fekete kerül, akkor nagyon rusnya átfolyás keletkezik. És erre a grafikára született meg az első Choplifter. És szerintem jól néz ki, bár a képfrissítés nem éppen a legjobb, de az animáció első osztályú, ez a több irányba elforgó helikopter tényleg meghaladja a korát. Az Apple 2 estében nem könnyű megmondani, hogy milyen lehetőségek voltak a játékfejlesztéssel, mivel ez egy folyamatosan fejlődő számítógép vonal volt. És még nem szeretsz utolsó valamire való termék. De ha minden igaz, a Choplifternél sincsenek sprite-ok, pontosan úgy, mint a VIC-20-nél. A játékban fő feladatunk, hogy bázisunkról felszálló fogolytáborokat nyissunk meg, összedjük a rabokat és biztonságban a bázisunkra szállítsuk őket, miközben egyre változatosabb és erősebb ellenfelek akarnak ebben bennünket megakadályozni. Konkrétan vadászgépék azelőtt külön minket, hogy azt mondhatnánk, hogy törpehörcsög. A játék nem meglepő, hogy rendkívül pozitív fogadtatást kapott, akkoriban mesternek, ha pedig alapműnek tekintjük, sőt akkoriban nevezték animációs filmnek is.
amely a játékos együtt érez a foglyokkal, akik futnak, menekülnek és integetnek, és a lövedékek közepette meg is halnak. Nem kellett sokáig várni az arcade játéktermi változatra, fantasztikus grafikával és életű hangeffektekkel, itt szélesebb körben lett ismert a játék, aztán szinte minden létező platformon megjelent, a ColecoVision-től a Fujitsu FM7 számítógépen át az elektromos fogkefékig. Na jó, arra talán mégsem. Lehetetlen volna minden verziót birtokolni és átnyálazni. De külön kiemelném a ZX Spectrum átirat, amivel családírtókat lehetne vallatni. Kezdjük a saját példányokat a VIC-20 változattal, elvégre annak kellene a leggyengébbnek lennie. Amikor megjelenik a kezdőképernyőn a joystickkal be lehet orientálni a megfelelő helyre a képet, ez egy elég okos megoldása volt a különféle képernyő méretek és a scanline számok kijátszására. Ezek a hangeffektek eléggé futurisztikusak lettek, mintha a cyber chihuahuák ugatnának a jövő postásaira. De ezt leszámítva minden a helyén van, az irányítás, a sprite-okat nélkülöző grafika, az animáció, a nehézség. Részemről minden fillért megért. Nézzük, mit tud a Commodore 64 nosztalgia. Ebben a változatban már igazán életű hangzás és részletes grafika teszi még nagyobbá a játékmenetet, pörgős és addiktív. Ez a viszonylag kevés szín nagyon adja az éjszakai hadművelet hangulatát, amikor a lángoló épületek és a roncsok világítják csak meg a hűs éjszakát. Akkor már csak a 7800-val hátra, ez volt az első változat, amit begyűrtem. Ez meg mi a fene? Kezdőzene? Színek? És egy fontos eltérés. Az Atari 7800 két tűzgombot használ, az elsővel tüzelünk, a másodikkal fordulunk. Ez a Commodore változatoknál nyilván másként van, a tűzgombot nyomva tartjuk és irányt adunk, arra fordul el gépünk. És lehetséges, hogy a Commodore játékok irányítása körülményesebb, de viszont azt megszoktam itt számomra, pont hogy az Atari 7800-as irányítása az, ami idegen. Pontosan úgy vagyok ezzel, mint hogy jobban szeretem a szövegalapú programozást, a manuális objektívet, a fizikai billentyűzetet és a manuális sebváltót. Van még pár apró változtás, például az Atari változatban felülről és nem lentről lehet kilőni a tankokat, a bázis felé vezető úton a szöges drót Atari logókkal van kirakva, ami természetesen nagyon jó pofa, az már kevés, hogy egyesével végig kell nézzük az emberkéket, ahogyan besétálnak, még jó, nem az idegenrendészeti azonosítás is egyesével végig kell bámulnunk. És pont ez a baj, lehet, hogy ez a fránya nosztalgia vagy a hülye egyszerűség mániám, de hiába a Tia Chip mámorító hangja, nekem ez a játék már túl részletgazdag, egyszerűen túl jól néz ki. Azt amúgy tudtátok, hogy az Atari 7800-ig nem volt semmilyen kód vagy licenc az Atari játékoknál, aztán ezzel a konzollal minden megváltozott, innentől kezdve csak szerzőt, fejlesztők tudtak a konzolra játékot készíteni. Ez úgy néz ki, hogy ha az Atari 7800-as bekapcsolt, akkor keresni kezd a cartridge-et a kód után, és hogyha helyes kódot kap, akkor kvázi aktiválja a Maria chipet, illetve a 4 KB-os RAM-ot, viszont hogyha nem kap kódot vagy hibás kódot kap vissza, akkor csak a Tia Chip, illetve a Riot RAM lesz elérhető. És mivel ez kvázi két konzol egybeépítve állhat elő az abszurd helyzet, hogy nincsen kompatibilitás az NTSC és pár rendszerek, valamint játékok között, viszont Atari 2600-as játék estében tudják egymás játékait játszani, csak éppen színvesztéssel. Nem tudom, hogy mennyi igaz ebből az anekdotából, de általában nem is a Nintendo féle termékvédelem, de nem is a 83-as videójáték válság és játék közön állt ennek a döntésnek a hátterében, hanem hogy tisztában voltak vele, micsoda hihetetlen mennyiségű pornójáték készült az Atari 2600-asra, és nem szerették volna, hogyha egy sokkal jobb grafikus képességekkel rendelkező gépen is megjelenik egy hasonló méretű pornójáték kínálat. A játék sikere nyomán jöttek a folytások is elsősorban handheld konzolokra, a Game Boy kapott egy Choplifter 2-t, ami már lényegesen összetettebb volt elődjénél, több ellenségtípus és vertikálisan scrollozható pályák, király zene és még a denevéreket, madarakat is ki lehet lőni. A Game Boy, a Game Gear és az SNES kapott egy Choplifter 3-at is, érdekes módon a Game Gear változat inkább a második remake-je, míg a Nintendo gépek egy teljesen új játékot kapunk, ami már inkább egy mászkálós, röldzős játék minimális túszmentéssel. Az SNES játékot anno kipróbáltam emulátor és még bocsaták is vannak benne. Nekem ez már sok 2K-val. Nem akarok divatból minden folytást megszólni, de azért gondoljatok csak bele, hogy milyen volna egy Sonic játék húsvér emberekkel, egy Starcraft, ami már csak a moziról szól, vagy egy humor csak nyomokban tartalmazó Duke Nukem. Na ugye, hogy ugye?
Van egy nagyon modern fejlesztés is, a Choplifter HD a PC-re, az Xbox-ra és a PlayStation 3 online szolgáltására, ami olyan 2D-ben mozgó 3D, és nézzétek csak, ezek nem potyognak le, nem zavar őket a rengeteg rakéta, és hogy találat estén megrázkodik a gép. Persze ebből a csodából mi, magyarok sem maradhattunk ki, ezért az Aurilo Software 2016-ban megjelentette a Choplifter, melynek során Rogán Antallal kell a vendégeket mándokra szállítani, és a hard mód alatt folyamatosan szól a bulibáró, megnehezítve a játékos koncentrálását. Na jó, inkább összegzem és értékelem. A legkevésbé a 7800 verzió tetszett, nagyon jól összerakott játék nekem már olyan más volt. A VIC-20 változatot sorolom másodiknak, kissé bumfordi, de ismert a VIC-20 komplikáltságát, nagyon szép munka. A győztes pedig egyértelműen a Commodore 64 változat, minden megvan benne, ami szórakoztató, kikapcsoló, kiismerhető, mestermunka. Az Atari 2600-as változat pedig én magam szeretném elkészíteni, egyszer eljutok odáig a Battery Basic-ben. A következő epizódban viszont világítsuk meg nemzeti büszkeségeinket, melyeket a Novotrade forgalmazott szerte a világban, illetve kis hazánkban, ugyanis ez az igazi hungarikum.